Hello, sziasztok, Seth vagyok, ismét egy Tigris 2-es visszajátszás. A pálya Pearl River. Hát itt többfelé lehetne menni heavyvel. Én általában középre szoktam benézni. Vagy elmenni jobb oldalt, amerre a heavyk általában szoktak. De semmiképpen sem balra. Az a medeknek az útvonala. As átütés, ahogy láttátok, 320-as sebzés. Mondjuk a 320-as sebzésnél lehet némileg többet is kicsikarni ebből az ágyúból, de nem sokkal. Tehát 340-eket mondjuk motortérnél, 350-eket. A tank lomha, baromira. Főleg ha meglát egy hegyet, akkor elkezd sírni. De én mégis inkább erre jövök. Ezt a középső részt szeretem. Itt főleg ezzel a páncéllal, ezzel a frontpáncéllal elég jól lehet pattintgatni. Plusz elég sok heavy van most a csapatban, és TD. Jobb oldalt majd lett volna a zsúfoltság. Látom, hogy ott van már fönn a Type 62 és próbál szotyizgatni. Tehát ő... illetve egy T-44. Hopp, egy IS-8-as megjött. Mi a fene? Rögtön aztán lánctalpra is raktam. Vissza is vonul. Hát az E75 az most... ugye, mondjuk ő a top tank. El is indul. De hát egyáltalán nem figyelj ezt, hogy a T-44 meg jobb oldalt van. Így kap egyet. Jövök, segítek neki, mert egyedül biztos voltam benne, hogy el fog vérezni. Hát úgy voltam, hogy akkor először szedjük ki a... Készüljetek! És ne anyád teherbe! T-44-est. Rá is rongyolok. Ott hagyva az E75-öt. Mennyből az angyal! Nem javítok lánctalpat, bár van javított csomagom, mondván. Először nem, aztán másodikra muszáj volt, mert sikerült neki megint egy lánctalpat lőni. Hát a T-44 ezzel az ágyúval és ezzel a játékossal annyira nem volt jó kombináció. Igazából minden lövése pattant rólam. Visszamegyek, segítek az E75-nek, mert azért ő ugyan pattintgat, de hát... és akkor jöhet a lánctalp. Próbálok egy lánctalpot lőni az IS-8-nak. Hát igazából észre se veszi, hogy meglőtték. Próbálok még egyet. Gyerünk, srácok, nem hallom a ratatást! Semmi. Szeretem az ilyen játékosokat. És a kivégzés. Már 2000 sebzés. 2 kill. Hát az állás 4-4, most elindulok fölfele. És igen, jön az új prém francia tank, az AMX CDC. Szerencsére egy lelkes amatőr játékos használja. Nem is állok meg, csak próbálok rohamozni felé. A T-54 segít nekem, viszonylag, sőt nagyon hasznos csapattagnak bizonyul majd. Itt ketten megállunk és próbálunk snipergatni. Hát én próbálnék visszamenni, ugye, hogy az IS-6 azért ne előjön telibe, itt ez a hulla, ez jó fedezéket nyújt nekem. Hátulról az arti telibe lőtt. Igen, T-54 engem, mondjuk ez az én hibám is volt, mert csak úgy kimentem elé. Viszont úgy voltam vele, hogy az arti ugye ide célzott, ide lőtt. Valamit kéne csinálni, mert ez így nem lesz jó. Plusz még a hátunk mögött ott van a Tigris 1, illetve a Waffenträger. Vagy Waffenträger. Mondjuk nem a
Mosolyogjatok a kamerába. Szemeket előre! VT Aufpanzer 4, hogy pontos legyek, de hát ő se egy igazán pontos játékos, és ott egy csiri. Az emberek sokan próbálnak leírni, hogy ó, hát az csak egy százakat sebző kis kínai tank, viszont 3 skulós ágyúja van. Újra töltés! Ami azért a T-54-nek fog még galibát okozni. Próbálok kicsit visszamenni, ugyanis az Arti is lát. Lentről a Tigris 1, az biztos, hogy be tud lőni. Isten majd Az kiválogatja! előző pattant, bár nem is értem, hogy honnan tudott lepattanni. De hát ellúboskodtam. 4000 sebzés, és próbálok én is, hogy a csiri kijöjjön. Hát próbálnék írni a T-54-1-nek, hogy támadjuk meg a Tigris 1-et, és ez megmondom őszintén hiba volt. Mert ahogy elfordulunk, a csiri ránk rongyol. Ha jól emlékszek, Mosolyogjatok a kamerába. Készüljetek! és a... igen, ott jön a csiri. És A tepsibe! le is szedett szépen, mind a 3 lövése betalált a T-54-1-re. És ki is lövi. Nem, még nem. Próbálok elmenni a csiriért. Mert veszedelmes egy kis tank az. Hát a bázisunkon van egy Comet, ami igazából a teljesen haszontalan játékosokhoz. Tehát teljesen haszontalan, na, ezt nem tudom máshogy mondani, tehát számtalanszor hangsúlyoztam már, hogy attól még, hogy valaki kezdő, attól nem kell agyatlanul játszani, tehát most ő nem tudom, hogy mit képzel, tehát ott áll a pályának, ott ahol elindultunk, semmit nem csinál, semmit nem tesz hozzá a csapathoz. Van itt valami fincsi a radaron! Szerintem érdekel! Tudom, annyira nem szimpatikus, amiket mondok, de nem kell mindenkinek profinak lenni, véletlenül se, tehát én nem azt mondom, hogy mindenki úgy születik, hogy 2500-as statokat ér el, vagy hasonló, de az alapagy használat az szerintem már azért kialakulhatott egy ilyen idős játékosnál, hogyha már tudja kezelni a gépet, a számítógépet, akkor biztos vagyok benne. Térkép ott van, látja, hogy hol az ellenfél, meg kéne kicsit lövöldözni, elvégre az a játék lényeg, hogy lőjük az ellenfelet. De hát ő 44%-os győzelmi aránnyal, na mindegy, teljesen haszontalan. Próbálok a Ajándék Samu bácsitól. Jagdtigert kiszedni, nem nagyon foglalkozik velem. Úgy van vele, hogy hát ha el tud futni előlem, de nem. Egy strigula! És de igen, csak szarul állunk. 5000 sebzésem van ugyan, de hát én vagyok meg a Comet. Ezt nyugodtan mondhatjuk, hogy csak én vagyok. A Comet azt hiszem mindjárt meg is hal. És 6 perc, 45 másodperc van még hátra a játékból, ami fontos lesz, mert igen, mondjuk itt írok is neki egy szépet, hogy idiótból. Hát majdnem azon voltam, hogy én lövöm ki, de nem. Próbálnék itt fönt elmenni, de 2 hulla teljesen elállja a játékteret, tehát erre semmiképpen nem tudok menni. Banditák a radaron. És igen, meglátom a Csirit, meg a Lore 40-et. Hát a Lore az ugye kiszedte az Artinkat, a Cometünket. Így egyedül maradtam 4 ellenséges játékos ellen. Ugye arra esélytelen. Próbálok kicsit lekögetni, de hát ez a motor egy viszonylag gyenge motor.
Próbálok oldalazva, hogy kicsit eltologatni, de hát ez így nem nagyon megy. És igen, a lore elkezdett foglalni. Úgy voltam vele, hogy akkor megnézzük, hogy hol van. Biztos voltam benne, hogy valahol ott a bokros részen kempel. Van itt valami Finchy a radaron. Közel van. Szerintem Itt a érdekel. csiri. Ugye lent. Hát és itt úgy voltam vele, hogy most, hogyha megállok és hagyom, hogy a lore-nak spotoljon, akkor a lore mint tárastal ki fog szedni. Megnyúl ide! Így egy baromi nagy Szemeket mázlival előre. kiszedtem a csirit. Elindulok a lore-nak. A lore felé. Azért ő is 4-5 killt vitt már be. Tehát egy jó játékos, vagy egy jó kört kifogott játékos, de mondjuk jó játékosnak is Mi a mondható. fene? Itt spotolt. Biztos voltam benne, hogy valahol ott az alsó rész környékén van. Hát reméltem, hogy a Sturmeméjük még nagyon messze van. Bíztam benne, hogy sárga játékos nem is zárkózott föl segíteni. Az Arti meg úgy voltam vele, hogy ilyen sebességnél csak nem fog belőni. Mondjuk már van 6 kill, 5200 sebzés, de hát 4 perc. És itt észreveszem, majd mindjárt felspotolom a lort. Biztos voltam benne, hogy a felső sávnál van valahol. Tehát, hogy ő ott úgy beállt, és arra vár, hogy én majd valahogy feltűnök. Azért elnéztem jobbra le, hát ha megkerült az egész dombot, és alulról jön, és egy kapáslövés. A tejbe! Készüljetek! Pontos ágyú. A legénység is mondjuk azt hiszem már 3 skilles, tehát elég jól lehet velük ilyen vaktából lövéseket leadni. Az ágyú is pontos, úgyhogy ezt nyugodtan lehet. Úgy voltam vele, hogy elindulok a Sturm Emil felé. Hát igen, ez brutális nagy tempóval. Az idő meg csak ketyeg. És azt hiszem, az Sturm Emil szintén elkezdett foglalni, vagy elkezd foglalni. És azt hiszem vissza is fordulok. Már most erre nem esküszök meg, hogy ez a forgatókönyv történt-e. Igen. Igen, tehát teljesen potyára elindultam. De úgy voltam vele, hogy most ha elmegyek kepelni, azt már én nem fogom tudni befejezni. Úgyhogy mindenképpen vissza kell mennem reszetelni. Itt már biztos voltam benne, hogy csak akkor tudok nyerni, hogyha az Arti valami oknál fogva elém ugrik. És sikerül kilőnöm, mert egyszerűen, tehát 1 perc még odaérek, egy jó 1,5 perc lenne még visszaérek, vagy inkább 2 perc az ő bázisukra, és még foglalni is egymagam esélytelen, tehát itt ez vagy a döntetlen, vagy az, hogy kikapunk. Mindjárt felérek. Ez necces volt, tehát 40 másodperc van vissza. Biztos voltam benne, hogy valahol itt állt meg ezen a részen, ez egy viszonylag jól védhető rész. És igen, ott is van. Legyetek Ezért résen! megtorpantam, mert bizonytalan voltam benne, hogy nem fog rámesni, plusz az Arti. De hát följöttem erre a partfalas részre, hát a Sturmemil meg semmi. Tehát full HP-n van, van 18 másodperc, ki is jön elém, Közel vannak. és most rezetelem. Ezt a nagyiket betalált. ribackgép! De hát innentől fogva neki vége esélytelen. Isten majd kiválogatja! Még egy lövés. Ki is tolom a körből. Lepattant rólam a lövése, és ő tölte meg. Tehát azért ilyet sem nagyon sűrű lehet látni. 20 másodperc van.
kiállok a hegyre. Próbálok arcoskodni az Artival, hát ha esetleg egy öngyilkos rohamot dob felém, de nem. Tehát hiába állok ki, nézelődök, hát ha felszpotolom, de innentől vége. 6128 sebzés, 7 kill és döntetlen. Köszönöm a figyelmeteket, szevasztok, Szett voltam.